Gyerekek. 1, 2. Jó. Ja, nem lehet beszállni, akkor várj, nem. Ó, ebbe igen! Értem. Kijött egy új mód európai szerveren, a helikopteres mód, és a helikopter azt így lehet találni útmentékkel is. Úgyhogy ez tök jó. És amint lehet látni a térképen, ezek a kék kis pöttyök, ezek azt jelképezik, hogy ezek, hogyha négyen odaálltok a helyekre, akkor kaptok valami flare gun, vagy valami ilyesmit, amiből le tudtok hívni egy droppot, de csak droppot, mert hogyha körön kívül hívjátok le, akkor a helikopteres módban nem jön tank. De tudjátok miért nem, mert a földön lehet találni tankot, és én már találtam elég sokat. Nem hiszitek el, akkor meg is mutatom, ha találnék. De találni is fogok. Ja, és igen, jönnek ilyen ládák, amik ki tudnak majd nyitani egy idő múlva, az arra jók, hogy de van belül ilyen RPG, meg minden farkam. Úgyhogy tök jó, de nem most mindegy, menjünk is, nézzünk. Igen, itt már föl van rombolva egy anyával lehet már, nézd meg már most így. Mi vagyok én, Úrra életekre. Mindegy, és ugye ki lehet ülni a szélére ennek a helikopternek. Persze ilyenkor amúgy nem találok tankot, mert az előbb találtam a 80 lő, de már meglőnek. Szarom lett, lőjék csak van nyelvet azt. Én kívülök, nem tudok szólóban tenni. Bazd meg, most büdös faszok, ott igen is. Hova lett a tankom? Ide leszállt. Ez tök jó. Igen, és amit ugye lehetett látni, hogyha kiugrottok, akkor eltörjőzik, és nem egyből meghaltok. Na, mi a farkon van? Mi a bajod van? Jó, nem érdekel. Mi a bajod van, nem érdekel? Aha, értem, szia. Én kiugrottam. Azt, ne! Na, ez most egy vicc! Ez egy nagy vicc. Ez hatalmas nagy vicc. Ó! Nem hatalmas nagy vicc, mert találtam egy tankot. És igen, itt vannak ilyen fegyverek, de igazából ezek nem annyira érnek sokat. Max ez a kis pisztoly, mert ebben lehet célozni, és igen, hogyha elövöd, ilyen így fölrobban. De mindegy, itt a tankom. És ugye, amit láttatok az előbb, az a lerobbant helikopter, az nem csak ott lehet találni, hanem még itt fönt is lehet találni. Olyan lerobbant helikoptert, mint pocsinkibe, de mindegy már. Hát akkor... És csak szopattok. Hiába lősz, nem érdekel. Szorom le, hogy lőjék csak. Nem érdekel. Na. Szóval ugye addig mondom a mondókámat, és be kéne mennem a körbe, mert itt van a kör. Igazából nem lesz nehéz dolgom, mert itt van az a tank, és átmegyek a vízen simán, úgyhogy addig közben elmondom. Úgyhogy nyugodtan lőhettek, gyerekek. Nekem már nem számít. Igen, ott utolsó, hogy van egy ilyen ládikó, amit már ki van nyitva. Nem, menjünk. Na, ugye, és akkor ugye a tankot azt lehet találni földön, de hogyha fölövöd a flare-gun körön kívül, akkor nem hoz tankot. Akkor semmi se hoz. Droppot akkor hoz, hogyha ugye a körön belül hát lövöd föl. Helikopterrel kapcsolatosan 6 hely van bent. El lehet, ugye, hogyha kiültök, vagy nem, 8 hely van bent, ha kiültök a szélére, a két szélére, akkor onnan lehet bombázni, meg minden. Van RPG, ami hát ilyen hát meg lehet találni, ugye, RPG. És nem fogok átérni. Mindegy, van RPG, ugye. Úgyhogy, meg van olyan is, valami 140 valamennyi. Az azt csinálja, hogyha beközelítétek, ugye rászkoppoltok ott oldalt, és ugye kihoz egy ilyen, lehúzza azt a valamit, a távcsövet, amit bele kell nézni, belenéztek, és mondjuk rámentek egy tankra, ott középen a kis pontra rácélzol egy tankra, akkor elkezdi, hogy csíp, és amikor már pirosan mutassa, akkor lőd el.
meg amikor a pont benne van középen. Mert akkor ez ilyen követős rakéta, de hát ez ilyen rakétavető, ilyen követős rakéta, igen. Nem az RPG, hanem az M100 valamennyi, és nem érdekel az. Akkor már ezt túlzva oldom meg, na mindegy, akkor szia tank! Úgyhogy igen, jöttek be új fegyverek is a játékba. Tök jó. Én teljesen örülök neki, mert igazából jó, hogy jöttek be, én szerintem el kellettek. Mert van egy ilyen másik mod is, amivel tudtok játszani tankkal. Mindegy, majd megpróbálom bemutatni, hogy melyikre gondolom, ha addig el tudok. Oké? Addig sziasztok! Ez egy vicc. Komolyan. Kijöttem a partról, és egyből itt fogadott egy tank. Mi? 1, 2. Amit több tank is van a pályán, nem